Frissítettem az önéletrajzomat és a motivációs levemet. Ich habe meinen Lebenslauf und meinen Anschreiben aktualisiert. Találtam egy álláshirdetést, ami nagyon érdekelt. Ich habe eine Stellenanzeige gefunden, die mich sehr interessiert hat. Úgy döntöttem, hogy beadom a jelentkezésemet. Ich habe beschlossen, mich zu bewerben. Néhány nap múlva meghívást kaptam egy állásinterjúra. Einige Tage später wurde ich zu meinem Vorstellungsgespräch eingeladen. Megérkeztem a cég irodájába, hogy részt vegyek az interjún. Ich kam im Büro des Unternehmens an, um an dem Vorstellungsgespräch teilzunehmen. Behívtak az interjúszobába, ahol az interjúztató üdvözölt. Ich wurde in den Interviewraum gebeten, wo mich der Interviewer begrüßte. Kérem, meséljen egy kicsit a tanulmányairól. Bitte erzählen Sie mir ein bisschen über Ihre Ausbildung. Középiskolában érettségiztem, és elvégeztem egy recepciós tanfolyamat. Ich habe das Gymnasium abgeschlossen und einen Rezeptionistenkurs gemacht. Kérem, beszéljen a munkatapasztalatairól. Bitte erzählen Sie mir von Ihrer Berufserfahrung. 2 évig dolgoztam recepciósként egy szállodában. Ich habe 2 Jahre lang als Rezeptionist in einem Hotel gearbeitet. Miért szeretne nálunk recepciósként dolgozni? Warum möchten Sie hier als Rezeptionist arbeiten? Mert tetszik a cég jó hírneve, és szeretek emberekkel dolgozni. Weil mir der gute Ruf des Unternehmens gefällt und ich gerne mit Menschen arbeite. Hogyan képzeli el a szakmai pályafutását 5 év múlva? Wie stellen Sie sich Ihre berufliche Laufbahn in 5 Jahren vor? 5 év múlva szeretnék stabil szakmai háttérrel rendelkezni, több felelősséget vállalni, és folyamatosan fejlődni a szakmámban. In 5 Jahren möchte ich über eine solide berufliche Grundlage verfügen, mehr Verantwortung übernehmen und mich in meinem Beruf weiterentwickeln. Mi az ön bérigénye erre a pozícióra? Welche Gehaltsvorstellung haben Sie für diese Position? A tapasztalataim alapján évi 29 000 eurót szeretnék, de rugalmas vagyok. Aufgrund meiner Erfahrung hätte ich gerne 29.000 Euro pro Jahr, bin ich aber flexibel. Van esetleg kérdése a pozícióval kapcsolatban? Haben Sie Fragen zur Position? Igen, szeretném tudni, hány nap szabadság jár évente, és milyen juttatások vannak. Ja, ich würde gerne wissen, wie viele Urlaubstage es pro Jahr gibt und welche Zusatzleistungen angeboten werden. Évente 25 nap szabadság jár, és a juttatások közé tartozik az étkezési hozzájárulás.
Sie haben 25 Urlaubstage pro Jahr und zu den Zusatzleistungen gehört ein Essen zu Schluss. Milyen jellegű munkaidőbeosztásra számíthatok ebben a pozícióban? Welche Art von Arbeitszeitplan kann ich in dieser Position erwarten? Ebben a pozícióban heti 5 napos munkarend van, váltott műszakokkal, beleértve néha a hétvégéket is. In dieser Position haben wir eine 5-Tage-Woche mit wechselnden Schichten, gelegentlich auch an Wochenenden. Köszönöm az információt, van lehetőség túlórára is? Vielen Dank für die Information. Gibt es auch die Möglichkeit für Überstunden? Igen, alkalmanként előfordulhat túlóra, de ez mindig előre egyeztetve történik. Ja, es kann gelegentlich zu Überstunden kommen, aber diese werden immer im Voraus abgesprochen. Megkérdezhetem, mikor várható döntés a kiválasztásról? Darf ich fragen, wann mit einer Entscheidung über die Auswahl zu rechnen ist? A jövő hét végére meghozzuk a döntést, és értesítjük az összes jelentkezőt. Wir werden die Entscheidung bis Ende nächster Woche treffen und alle Bewerber benachrichtigen. Köszönöm a lehetőséget, várom a visszajelzését. Vielen Dank für die Gelegenheit, ich freue mich auf Ihre Rückmeldung. Ha szeretnél a videót más szókincs témában, írd meg kommentben és iratkozz fel a csatornára. A tartalom más nyelveken is elérhető, a csatornák linkjeit megtalálod a leírásban.